Hello, hello! Mindenkit köszöntök a csatornámon. Töltött paprikát fogok készíteni, amihez 500 g húst fogok használni, sertéshúst. Paprikát, ez egy görög paprika, aminek a csumáját, illetve a szárát azt levágták, úgyhogy ezt így nem tudom így kiszedni. De majd mutatom a technikát, és végül is, hogyha túl nagy a paprika, én azt szoktam csinálni, hogy elvágom félbe. Biztos, hogy nem fog kijönni belőle, tehát a kisebbeket azt megtöltöm, és a nagyobbakat pedig elvágom még félbe, és akkor itt több paprikám lesz. Fogok hozzá használni passzírozott paradicsomot, tehát egy ilyen passzírozott paradicsomot, majd fogok hozzá használni egy kis sűrített paradicsomot, olívaolajat, másfél fej hagymát, egy fél fej lila hagyma és egy fej vörös hagyma, 3 gereszt fokhagyma, paprika, ez 2 teáskanálnyi, és akkor fűszerekből ugye ki nem maradhat nálam a kömény a húshoz, most a hús fűszereit mondom, egy fél teáskanállal a köménymagból, egy fél teáskanállal a borsból, fekete bors, ölt fekete borsból, só, hát az mindenféleképpen egy kanál, teáskanál, 2 teáskanál biztosan, aztán majd még megkóstolom. Egy kis szerecsendiót is rakok bele, nagyon keveset, mondjuk egy ilyen késhegynyi nagyságot, és van nekem itt egy ilyen fűszerem, ami borsok, különböző és csilé keveréke. Ezt meg majd rá fogom tekerni a húsra. Szóval nagyjából elmondtam az összetevőket, és akkor hát nézzük is a folyamatot. Folytatjuk. Nos, akkor nézzük is a feladatot, illetve a receptet. Az olajat ide beleöntöm, körülbelül 2 evőkanálnyi olajat. Lehet, hogy 3 is volt, nem értem, de szóval így láttál önni sacra. És akkor a vörös hagymát és a lila hagymát, ezt egy kicsit megpirítom. Most ezt úgy szoktam csinálni, hogy végül is ezt az egészet pirítom a húshoz, de fogok hagyni egy picit az alján, hogy a paradicsom is vegye át az ízeket, a hagymás ízt. Hát így üvegesre fogom pirítani, és közben még elfelejtettem mutatni a tojást, majd a húsba jön egy tojás, nem több, csak egy darab. Ja, hát és még arra is, majd mindjárt jövök. Nos, akkor a hagymát azt így üvegesre pirítottam, és most ezt a hagyma 3/4 vagy 80%-át átmerem ide a hús tetejére, és egy minimálisat hagyok csak benne az edénybe. Mindjárt meg is mutatom, hogy körülbelül mennyi, tehát így, ennyit hagyok az edénybe. És most bele fogok nyomni egy kis paradicsomot, közben lezárom a tüzet. Tehát mondjuk belenyomok, a kanál, ne menj le, maradj. Azt mondja, hogy 1, 2, mondjuk így 3 evőkanálnyit ebből a sűrített paradicsomból. Azért, mert én szeretem, hogyha egy kicsikét meg van kapatva a paradicsom, sűrített paradicsom, így, csak egy picikét, nem kell intenzíven, és akkor beleöntöm a passzírozott paradicsomot, így, teszek bele egy kis vizet, kiöblítem, így,
ugye, hogy a kukába szelektíven már tisztán tudjuk beletenni az ilyen dolgokat. Jó, és akkor egy picit hagyom felforrósodni, és teszek hozzá vizet. Így. Hideg vizet rakok, hát úgy jó félig. Így. És akkor ez még elkészítem a húst, és betöltöm a paprikát, ez szépen egy kicsikét fölni fog, földögélni fog. Már most belerakom a cukrot. Így. És akkor és hát teszek bele más sót most. Hát ez 1 teáskanál, mondjuk 2 teáskanál sót nagyjából, és akkor elkezdem csinálni a húsit. Ez közbeithat fürdögéljen. Eddig ide lerakom, ezt ide teszem, és akkor tehát még a húshoz a 4 evőkanál megmosott rizs jön. Ezt már most így bele is öntöm, úgyhogy nem fogom akkor kifelejteni. Így. Valószínűleg, hogy akkor most már, hogyha megy a kamera, akkor megcsinálom a húst. Teszek hozzá ebből a jó kis csípős és különböző borsok keveréke és chili. Ez elég intenzív, de majd még meglátom, hogy kell-e hozzátennem, mert én szeretem, hogyha egy nagyon picit pikáns, tehát egy picit csípős. Így. Oké, majd meglátjuk. És akkor hozzáütöm a tojást. Oké. Igen, tehát akkor hozzáütöttem a tojást, és akkor beleteszem a fokhagymát, azt nyersen, tehát az, és nem reszelve, hanem darabolva, mert nem akarom, hogy annyira intenzív legyen. Hozzáteszem a borsot, a szerecsendiót, a köménymagot, a sót, így, és a piros paprikát. Oké, akkor tulajdonképpen meg teszek bele egy picike kis paradicsomot, nagyon minimálisat, és teszek bele még egy csöpp vizet. Ezt azért csinálom, hogy a rizs az nyers, és hogy jól meg tudjon majd főni, és ne legyen kemény a töltelék. Hát egy olyan 2-3 evőkanál víz. Igen, na most. Ezeket így gyönyörűen összedolgozom. Ez egy kicsit most így hígnak tűnik a víz miatt, de pont azért lesz jó, mert akkor a rizs is könnyebben tud főni, tehát felveszi ezt a nedvességet. Nagyjából így néz ki, tehát ilyen híg. Most azért ez nem annyira, hogy folyik, de mindjárt megpróbálom, megkóstolom. Ebben semmi nem kell. Az így jó, ahogy van. Amiket mutattam és előkészítettem és mondtam, az pontosan elég. Úgyhogy mindjárt folytatom a töltéssel.
Nos, akkor a paprikát elkezdtem tisztítani, most ez egy eléggé nagy paprika, és akkor én ezt így mindig félbe vágom, és akkor ebből kapok kettő töltelékem lesz. Ezt levágom, és akkor van itt ez az érdekes alakú késem, és ezzel ki tudom így vájni, mert egyébként az a jó, hogyha nem kell ezt a kis karimáját, vagy minek nevezzem ezt, hogy nem kell levágni normál esetben, de most itt a csumája nincs meg, ezért, és ez is elég hosszú, úgyhogy ezt is így elvágom félbe, és akkor ez is egy elég hosszú, ez is megy félbe, könnyebben ki is szedem esetleg a magokat, de nem érdekes, ha benne marad a mag, ez nem tragédia egyáltalán. Így kiválom ezzel a késsel gyönyörűen a csumáját. És akkor, hát így. Egyébként mindegyik nagyon hosszú, úgyhogy mindegyikből tudok csinálni kettőt. Ezt így már el is vágom, ez már rendben is van. Ezt mindig így csinálom, hogyha nagy paprikákat veszek, vagy kapok. Mert ugye télvíz idején még ennek is örülni kell, hogy Görögországból ilyet tudnak behozni. Úgyhogy közben a paradicsomos lé, amiben majd főzni fogom, az gyönyörűen forni kezdett, már csak annyi idő kell, hogy megtöltsem a paprikákat, és egyszerűen csak belerakom. A legvégén fogok majd készíteni hozzá rántást, tehát azt is majd fogom mutatni. Hát ez egy kicsikét hosszú, de vékony. Ez is egy hosszú, és ezt így elvágom félbe. Ez is elég hosszú végül is, nem a legkisebb. Hát, ezt is elvágom félbe. Amelyiknek van a végén egy ilyen fekete lyuk, fekete kis adavirág volt. Azt levágom, így esetleg át is vághatom, hogy a folyadék tudjon benne cirkulálni. Jó, és akkor tulajdonképpen ennyi lett volna a paprika feldarabolása, vagy feldolgozása, és akkor mindjárt fogom tölteni a hússal, és akkor megy bele a lébe. Jó, akkor elkezdem a paprikáknak a töltését. Ugye van egy félpás, és azt kell csinálni, hogy ami könnyen, tehát nem kell gyömöszölni, nem kell erőszakkal, csak ami így könnyedén belefolyik szinte. Látod? Nem folyik ki, nem folyik, semmit nem csinál, csak annyi a lényege, hogy ami ilyen vékonyabb, kicsikét nem annyira testes vagy kövér ez a paprika, hát ott azért majd bele kell így dugozgatni, de nem erőszakkal. És mindegyikbe csak így, ahogy amennyi így könnyen belefolyik. Tehát nem. És ami felesleg, azt levesszük. Így. Ide rakom őket. Tehát éppen annyi, amennyi kell, az bele is csúszik. Mindegy, végül is, amelyiket szétvágtam, annak mindegy, hogy melyik felét kezdem el tölteni, mert csak így könnyedén, lazán. Tehát nem kell, mert ott nem folyik ki. Hát most azt nézem, hogy ehhez a mennyiséghez, ehhez az 500 g húshoz, azért több paprika kellett volna.
ide rakosgatom, és akkor utána majd megmutatom, hogy hogy ejtegetem bele. Belerakom szépen. Így. Szóval így lazán. Így. Hát ami nem fog belemenni, azokat kénytelen leszek gombócként bele helyezni. Úgyhogy hát legalább még egyszer ennyi mennyiség, tehát elég sok paprika kellett volna hozzá, mert egyébként ez a paprika ilyen jó húsos fajta. Tehát így gyönyörűen, így remélem látszik, tehát így nem erőszakkal, hanem ami magától így benne akar maradni, úgy töltjük. Így. És ez nem fogja szétfeszíteni. Kicsit még ide is teszek. Ami felesleg, azt leveszem. Így, mindjárt készen vagyok a paprika töltögetéssel, és akkor mindjárt bele is teszem a lébe, a paradicsomos lébe a paprikákat. A felesleget ledobjuk. Így. Az igazság az, hogy én nem teszek bele sok rist, nem azért, mert nem szeretjük a rist, hanem a rizstől kemény lesz. Akárki akármit mond, én nem rist akarok enni, hanem töltött paprikát, de nem rizssel töltöttet, hanem hússal. Úgyhogy én nem teszek bele sok rist. Van, aki sokat tesz, attól olyan lesz, mint a furkó. Nem lesz, vágni kell késsel. Az nem jó. Jó, tehát akkor megvannak. Igen, gyorsan megmosom a kezem. Nem állítom már le a kamerát. Illetve megnézem, hogy az elem mennyire bírja, mert esetleg attól lehet probléma. Igen, és volt is egy ilyen 7. érzékem, hogy esetleg az elem nem bírja, és nem is bírta, úgyhogy most gyorsan másik elemet tettem bele. Úgyhogy szépen ez a kis levecskénk az itt megvan, és akkor utána beleejtegetem egyenként a paprikákat. Ez azért jó, ha forró vízbe tesszük, mert a tojást azonnal összekapja, és ezáltal a töltelék benne marad, nem fog kifolyni, kifőni. Nagyon-nagyon sok lesz belőle. Szuper! Nem gondoltam. Nagyon jó. Majd mindjárt meg fogom mutatni közelről is, hogyha befejeztem ezt a műveletet. Mert hogy akkor már legyen már mindegyik egyforma időben beletéve. Nagyon sok lett. És még lesz nagyon sok gombóc is. Nagyon jó. Nagyon jó, nagyon jó. Így. Szupi. Tehát akkor most tulajdonképpen benne vannak a paprikák, mindjárt mutatom közelről. Most tehát akkor ilyen közelről, és most megpróbálok egyet így kimeríteni, hogy lássátok, hogy híg volt, de nem jön ki belőle a töltelék. Tehát így fog majd szépen gyönyörűen megfölni, úgyhogy le is fogom takarni. Szépen letakarom, és akkor följön egy óra hosszát, minimum kell, hogy főnie. Szeretném közben mutatni, hogy a gombócok is bele fognak kerülni, és nem főnek szét. Úgyhogy most belegombócolom a hoppá. Így. És akkor hagyom elmerülni. Így. Hát elég sok gombóc lesz belőle. Pluszba
Úgyhogy majd valahol egyszer csak följönnek. Így. Már itt is vannak, úgyhogy nem is mennek messzire. Legalább vagy 5-6 gombóc még lesz, már összesen. Nem számoltam, hogy hány darab paprika kellett. De most aztán nagyon tele lesz az edény. Úgyhogy ezt lassú tűzön kell, hogy főzzem, mert egyébként kifut. Nagyon ki van centízve. Úgyhogy na, még egy nagyon pici kis gombi ide jön, és akkor tényleg semmi nem fér már bele. Semmi se le, se semmi. Úgyhogy ez is majd egyszer csak elmerül. És akkor ilyen lassú tűzön 60 percig főzzük. Én azt gondolom, hogy 60 perc kell neki, persze természetesen egy ellenőrzést mindig megéri. Félidőben. Ha valamit szeretnél mozgatni, vagy keverni, nem szabad, hanem csak így egy kicsit így átmozgatni. Úgyis ebből a léből fog elfőni az alatt a főzési idő alatt, úgyhogy ez nem marad így, csak az elején azért jó, hogyha egy kicsit óvatosak vagyunk vele, mert összetörik. Akkor hagyjuk az útjára. Lehet, hogy le fogom takarni, hogyha egy kicsit elmegy a leve, mert akkor gyorsabban fog főni. De, hogyha így takarom le, az biztos, hogy kifut. Főzzük. Most vagyunk egy ilyen fél óránál, fél órája föl körülbelül. Úgyhogy még hagyjuk. Én ezt addig szoktam főzni, még a paprika megfő, mert a paprika az később fő szinte, mint a hús. Nyomkodjuk le egy picikét, néha keverni nem tudjuk, de nyomjuk le, és mozgassuk meg picit. Tehát akkor készen van az ennivaló. Most a rántást azt nem vettem föl, mert közben telefont kaptam, de már meg kellett, hogy csináljam, nem tudtam felvenni. Olajon lisztet pirítottam, és kicsi paprikát tettem hozzá, és akkor berántottam a paradicsom levet, és tulajdonképpen most már kész van. Úgyhogy tálalunk. Nagyon finom lett, nagyon jó lett. Jó étvágyat kívánok mindenkinek. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót. Nagyon jól feliratozom majd, úgyhogy meg tudjátok csinálni. Szórok rá egy kis petrezselymet a színek miatt, az élvezeti kinézete miatt.